Hey, egy gyors kérdés. Tényleg szeretnél egy kis extra pénzt keresni? Vagy nyitott lennél egy stabil üzleti lehetőségre? Képzeld el a világot, ahol a pénzügyi jövőd a te kezedben van. Nem tudom, hallottál-e már a Web3-ról, de most egy hatalmas átalakulás zajlik. A legnagyobb pénzmozgások jelenleg a Web3 világában történnek. Ha figyeltél mostanában, láthattad, hogy a kriptó és a blokklánc uralja a híreket. És ami elképesztő, Trump és Elon Musk is komoly támogatója a kriptónak. Miért? Mert látják, merre tart a világ. Mindenki ebbe az irányba mozdul. Akik elsőként lépnek, hatalmasat nyerhetnek. Akik haboznak, lemaradnak. Te melyik oldalon akarsz állni? Kezdjük valami egyszerűvel. Hány barátod van Facebookon? Pár száz? Pár ezer? És mennyit fizet neked ezért a hálózatért a Facebook? Pontosan? Semmit. Viszont valamit nem kötnek az orrodra. Minden egyes ismerősöd után a Facebook átlagosan évi $600 keres. Azáltal, hogy az adataidat felhasználja és eladja a nagyvállalatoknak. A kérdés az, te kapsz-e ezért bármit is? Nem. Most képzeld el, hogy a saját hálózatodból te is kereshetnél, ahelyett, hogy ingyen odaadnál. Pontosan erről szól a Web3. A Web3 forradalom a legnagyobb vagyonátrendeződés, ami most történik. A Web3 nem csak egy új trend, ez egy teljes gazdasági váltás. A különbség a Web2, vagyis a régi internet és a Web3 az új internet között az, hogy a Web2-ben te dolgozol, kapcsolatokat építesz, tartalmat hozol létre, de a nagy cégek viszik el a pénzt. A Web3-ban te birtoklod az adataidat, a hálózatodat és a pénzedet. Ez azt jelenti, hogy a játékszabályai megváltoztak. És most vagyunk a fordulóponton. A legtöbb ember ezt még nem vette észre, de akik igen, azok már a pénzügyi szabadság felé tartanak. Hadd mutassam be neked az M3 DAO-t. Mi nem csak egy újabb kriptós projekt vagyunk. Mi egy inkubációs platform vagyunk, amely ígéretes blue chip projekteket és vállalkozásokat segít elindítani a Web3 világában. Minden nagy cég a blokklánc felé halad, és segítségre van szükségük. Mi olyan szolgáltatásokat nyújtunk számukra, mint a blokklánc integráció, a Web3-ra való áttérés, a kriptotőzsdékre történő bevezetés, hasonlóan a részvénytőzsdékhez, csak itt kriptóról van szó, valamint közösségépítés, mert nincs olyan üzlet, ami közösség nélkül hosszú távon fennmarad. Gondolj ránk úgy, mint a Web3 verziójára a Facebooknak, a WhatsAppnak és a Kickstarternek egyben. A különbség? Ezúttal mindannyian részesedünk a bevételből. És hogy hogyan keresünk pénzt? Tegyük fel a kérdést, mi a legértékesebb eszköz bármilyen vállalkozásban? A termék? A technológia? A márka? Nem. A közösség. Gondolj bele, a Facebook nem a platform miatt értékes, hanem a milliárdnyi felhasználója miatt. Az Apple sem csak az iPhone miatt sikeres, hanem a vásárlók milliói miatt. Egy étterem, egy szolgáltatás, egy vállalkozás emberek nélkül semmit sem ér. Ez az igazság. Azok, akik a legnagyobb közösségeket birtokolják a legnagyobb lehetőségeket is. Most képzeld el ezt. Mi lenne, ha a saját hálózatodat valódi vagyonná alakíthatnád? Ha nem adnád tovább ingyen a közösségedet a Facebooknak, hanem te építenél egy olyan hálózatot, amely értéket termel. Mi lenne, ha minden egyes új kapcsolat, amit létrehozol, nem csak a te bevételedet növelné, hanem az egész ökoszisztémát is? Pontosan ezt csináljuk. Mi nem csak bevételt építünk. Mi olyan Web3 közösséget építünk, amelyek saját értéket teremtenek és birtokolják is azt. Ahogy a közösségünk növekszik, automatikusan növekszik az értéke is. Minél erősebb a közösség, annál értékesebb. Ahelyett, hogy a Facebook keresne rajtunk, mi osztozunk a közösséggel a nyereségen. Nézzük ezt számokban. Ha 1000 ember van a hálózatunkban, és mindegyik évi $600 termel, az $600,000 évente. De ez nem csak a pénzről szól, ez a tulajdonról szól. Először az internet történetében valódi értéket építhetünk, ami a miénk. Nem egy vállalati, nem egy vezérigazgatói, hanem a miénk, a közösségé. És itt jön be az avatar ereje. Megalkottuk az egyszerű és automatikus módját, hogy erős Web3 közösségeket építsünk. Digitális avatárok segítségével. Mi az avatar? Egy digitális eszköz, amely segít a hálózatunk növekedésében és előnyöket kínál azoknak, akiket bevezetünk a Web3 világába. Az avatárok ára $100 és $10,000 között mozog. És napi jutalmakat termelnek a közösségünk számára. Segítenek nekünk abban, hogy 0-24-ben építsük és skálázzuk a hálózatot. Olyan, mint egy közösségépítő eszköz, ami soha nem alszik. A kulcs:
Minél korábban kezded, annál nagyobb lesz a közösséged. És minél nagyobb a közösség, annál nagyobb az érték. És ami a legjobb, minden egyes résztvevő profitál belőle. Ez nem csak eladás vagy toborzás. Ez arról szól, hogy valami olyasmit építünk, ami idővel egyre nagyobb értéket képvisel. Képzeld el, hogy van egy közösséged, 100, 1000 vagy akár 10 000 emberből álló, ahol mindenki része egy rendszernek, ami jutalmazza őket a részvételért. Ez valódi hatás. Ez valódi tulajdon. Ez az M3 DAO. És az egész egyetlen döntéssel kezdődik. Készen állsz építkezni? Záró gondolatként, mit szeretnél birtokolni a következő 12 hónapban? Egy erősebb közösséget? Egy új bevételi forrást? Egy valódi Web3 eszközt? Tegyük meg ma az első lépést. Megmutatom, hogyan kezdj bele. És együtt valami nagyobbat építünk, mint pusztán nyereséget. Egy jövőt, ahol mi birtokoljuk a saját közösségünket. Írj rám, ha készen állsz, és építsük ezt vele együtt.